Éjszaka többször riadtam fel arra, hogy lángos elvonási tüneteim vannak, úgyhogy reggel, amikor bementem a bázisra, megkérdeztem Titut, mit szólna hozzá, hogyha kocsiba ülnék és keresnénk valahol az országba egy olyan helyet, amit érdemes lenne felzabálni. Egészen Keszthelyig vezetett az utunk, ahol nincs más dolgunk, mint hogy keresünk egy szuper jó lángosost. Lángos! Ahó! Lángos! Ahó! Lángos? Lángos! Ahó! Lángos nem a kutyám. Lángos! Micsoda? Egy újabb lángosos? Igen, és ennek még a neve is az. Azt, amit én ott tapasztaltam Békés Csabán ízvilágot, azt próbáltam egy az egybe ide behozni, beépíteni. Nem működött. Így a 2 év alatt azért folyamat kellett alakítani a helyi igényeknek megfelelően a kínálatunkat, ez körülbelül már a 3. étlapunk. És az eredeti tervben az volt, hogy amit csak lehet mindent helyi termelőktől. Meg is érkeztek a lángosok, na nem a saját lábukon, de nem is ez a lényeg, itt vannak előttem. És ugye láthattátok, hogy mindig sajtos tejfölössel kezdtem, ez most sincs másként. Annyi csavarral, hogy nem fokhagymával van megkenve, hanem a tejfölbe itt medvehagymát kevertek bele. Amikor megláttam, hogy van medvehagymás, akkor tudtam, hogy az biztos, hogy meg fogom kóstolni, hiszen azért az ember nyáron nem nagyon jut medvehagymához, de itt igen, itt van. De mindig szoktam hangsúlyozni, hogy nincs két ugyanolyan lángos tészta, és ez itt is igaz, ugye emlékeztek rá, hogy a retro lángosnál a sima klasszik lángos tésztát csinálják, lisztvíz élesztő só, pici cukor, és ugye a Dunaparti megállóban burgonyapelyhet tettek a lángosba, itt pedig tej van benne, egy icipici tejjel viszik bele a csavart, és nagyon-nagyon finom, az én lángos receptemben is ugye krumpli van, és én tejjel készítem, úgyhogy ez hasonlít talán a leginkább arra, amit én is készítek, annyi különbséggel, hogy ebben nincsen burgonya. Na most pedig jöjjön a csülkös. Csak hív a feleségem, először azt fölveszem. Szia, abba forgatok, mondtam, hogy munka közben ne zavarjál. Puszilla. Még mielőtt nekem szegeznétek a kérdést, hogy hogy bírok ennyit enni, egy, ez a munkám, kettő, direkt kicsit kértem, ugyanis itt erre is van lehetőség, hogyha valaki nem annyira éhes vagy gyerekkel érkezik, akkor kicsi és nagy lángos közül is választhat, és ez a kicsi. Amikor készítettem a lángost, már tudtam, hogy ez be fog jönni, ez olyan igazi zsoltis lángos, tele van csülökkel, és ugye önmagában megkóstoltam a csülköt, rendkívül szaftos, és rengeteg ízt hordoz magában, és hogyha ez nem lenne elég, ugye még került a lángosba lilahagyma lekvár is, és hogyha már szó esett a lilahagyma lekvárról, ha esetleg kedvet kapnátok ahhoz, hogy otthon készítsetek egy ilyen vagy ehhez hasonló lángost, van rá lehetőség, ugyanis ez a hely szeret kistermelőkkel együtt dolgozni, és a lilahagyma lekvárt is tőlük szerzik, úgyhogy el lehet jönni, és lehet csak lilahagyma lekvárt is venni, de zakuszkát is, és medvehagymát is. Többször említettem már ugye, hogy én előbb ettem lekváros lángost, mint sajtos tejfölöset, és képzeljétek el, itt arra is van lehetőség, igaz nem barack lekváros, hanem áfonya lekváros, és hogyha már áfonya lekvár, akkor természetesen kamember sajt is kerül bele. Na most pedig jöjjön a velős lángos. Úgy döntöttem, hogy nem itt a szélén fogom elkezdeni, hanem egyből belecsapok a közepébe, és a tölteléknél kezdem. Én nem tudom, kinek a fejéből pattant ki az, hogy velős lángos. Azt sajnálom, hogy nem az enyémből. Én ilyen jó lángost még tényleg nem ettem. Tudom, hogy a velő az egy picit megosztó, vagy valaki nagyon szereti, vagy egyenesen óckodik tőle. Hát én az előző tábort erősítem, én imádom a velőt, a csontvelőt, az agyvelőt, mindenféle velőt imádok. Úgyhogy ez a lángos nálam most nagyon betalált. Egészen Keszthelyig jött a híre annak, hogy Eisler Zsolti kedvenc lángosa a barack lekváros. És annak ellenére, hogy nincs fönt itt az étlapon, én azért kaptam egyet. És mivel a kis lángosok mellett tettem le a voksomat, ezért maradt időnk arra, hogy körbenézzünk ebben a gyönyörű városban, mert Keszthelyen nem csak enni jó, de város nézni is. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornáinkra, kövessetek minket mindenhol, Facebookon, Instagramon, TikTokon, ahol csak lehet, kivéve az utcán, főleg ne városnézés közben. Találkozunk még, sziasztok! A videót a Soproni Óvatos Duhaj család támogatta.